Szevasztok srácok, az én nevem Gömör, és ebben a videóban Robloxozni fogok. És ez a videó tényleg meg lesz vágva, nem viccelek, tényleg meg lesz vágva ez a videó. Úgyhogy ja. És ez már a második rész, hogy meg fogom nyerni a Squid Game Season 1-et. Úgyhogy ja. Nem is húznám tovább a szót. Kezdődjön is el a videó! Ja. Na, itt is lennénk a játékba. Amúgy nem tudom, hogy ez a videó mikor fog felmenni a YouTube csatornámra. De amúgy csináltam 3 darab Fortnite ilyen korét. Bocsánat a kiejtésemért, nem vagyok jó angolból. Nem is leszek jó angolból. Menjünk már be amúgy. Na. Úgyhogy ja. Amúgy abban csináltam egy part 2-t is, még nem láttad azt a Fortnite-os korémat. Bocsánat a kiejtésemért. Akkor azonnal csekkold le, mert amúgy szerintem nagyon jó lett. Hát ugye az első rész, úgy mondom a Fortnite korémból, bocsánat a kiejtésemért. Ezt már amúgy 5-ször mondom el, de nem baj. Part 1, azt a Csiszkától loptam, így zöld háttér képernyős volt, azért bocsánat. Tudja? Na, találkozunk az első játékban. Na, itt is lennénk a ilyen Squid Game-es játékba, és amúgy én player lettem. Én annak örülök, hogy player lettem. Üdvözlünk a Squid Game-be! Az első játék a piros lámpa, zöld lámpa. Érj át a túloldalra épségben. Ja, green light van. Épia, szemida, da. Bokomákó, épia, szemida. Nem mozdulj! Épia, szemida. Bokomákó, bobo. Na, én leszek az első, aki bemegy a célvonalba. Hogy mi? Írtam, hogy én leszek az első, aki bejut a második körbe. Időt adtam. Most én nagy nehezen tovább jutottam, de én örülök neki, hogy tovább jutottam a második körbe. Nagyon jó. Tényleg. És ez a videó most már tényleg amúgy meg lesz vágva. Úgyhogy ja. Ennyi. Ugye, ha láttad a Squid Game első részt, azt akkor tudod, hogy konkrétan az üvegesnél aztam el, mert fogyatékos voltam. Ja, de ez a videó most már tényleg amúgy meg lesz vágva, mert ugye, ja, ennyi. Hát ennek meg kell lennie vágva, nincsen, hogy ez nem lesz amúgy megvágva. Mert olyan nincs, olyan nem létezik. Ne nekem ad, hagyjál békén, hagyjál! Nincsen, hogy ez a videó nem lenne megvágva. Meg ezt a videót azért csinálom, hogy szórakoztassalak titeket, meg hogy jó kedvetek legyen, de amúgy nem már. Amúgy ide én mindig fel akartam menni. Ne gyerek már. Ne beszélni, majd megtanulok egyszer. Ne legyen már az, hogy ezt nem tudom megcsinálni. Ne legyek elmebeteg. Várjál. Oh.
Na, de, na, várjál. Jó! Megcsináltam. Kaptam pluszpontot. De jó. Na, amúgy most lesz az a fogyatékkal élők világnapja. Mindenki meg akarja majd egymást ölni baseball ütővel. De most nem senki nem akarja, hogy meghalljunk, meg amúgy pénzért csinálják az elmeháborodott kutyák, de amúgy nem baj. Elmeháborodott kutyák. Azaz szép magyar szó, elmeháborodott, nem is azt mondtam, mindegy, elmeháborodott kutyák. Ez bele fog íródni a magyar könyv szótárába, amúgy nem tudom, hogy miért mondom azt a szótára, de nem baj. Úgyhogy, ja. Szép. A gyerek ide akart ugorni, és erre pedig konkrétan leesik. Ezek a mai fiatalok. Biztos, hogy 50 éves geci, és robloxozik a gyerek. És azt mondom, hogy gyerek, mikor 50 éves. Jaj, de hülye vagyok. Menj innen, te! Szálljon csaplak. Menj innen, a rákosz! Hagyj békén. Ti fogyatékosok a pénzért csináljátok, nem én akkor én is beszokok egy kicsit. Játszok velük. Gyere, kutyatestű, rákos. Punci, gyere ide. Meg fogok halni. Ne. Szólok a konyhás nőnek, és lecsapja a fejed. Szépen, jó. Meg fogok halni. Amúgy tényleg ez nem játék. Meg fogok dögleni. Követ a Lali. Lali, állj le, mert szálljon csaplak, és szóljál a barátodnak, jó? Jani, szólj a Lalinak, hogy álljon le, mert szálljon csapom komolyan. Letorkolom vele a baseball ütőt, nem viccelek, komolyan megteszem. Mi ennek a neve? Red Boss, szép név amúgy. Mondták már? Biztos mondták már, hogy szép neve van amúgy. Na, jelentkezek, ha ezt megcsináltam. Az meg annyira egy fogyatékkal élő voltam, hogy megdöglöttem konkrétan. Megdöglöttem, azt vágod? Megdöglöttem. Hogy meg fogom nyerni a Squid Game Season 1-et. Az meg annyira egy fogyatékkal élő voltam, hogy megdöglöttem konkrétan. Megdöglöttem, azt vágod? Megdöglöttem.